Sziasztok! Ma csomagom érkezett, összesen 8 darab terítőt rendeltem, 4 fehéret, 4 pirosat. A piros terítőre fehér fonallal fogok hímezni, a fehérre pedig pirossal. Nagyon egyszerű karácsonyi mintákat fogok hímezni, bár még csak május van. A hímzés egy elég időigényes tevékenység, és időben el kell kezdeni a készülődést. Ha megnézitek, az anyag ilyen lyukacsos, egyébként ezt kongrénak nevezzük. Ez tökéletes a keresztszemes hímzéshez. És itt a piros terítő. A fehér fonallal. Ez a terítő így nagyon praktikus, el van dolgozva a széle, ezzel nekem már nincs feladatom, egyszerűen csak hímezni kell. Majd adok helyzetjelentést, hogy áll a munka. Sziasztok!